csinálom következő videót. Tudom, nem lesz nézettség, se semmi, de most egy más játékot fog bemutatni. Bizonyára mindenki ismeri a PS2-t, PlayStation 2-t, ez az emulátorja, PCX2, tehát a PlayStation 2 emulátor. Bemutatok egy másik játékot. Na, tudom, hogy nem jó videó, minden felbontás is rossz, de hát van ilyen joystickom is, ezzel fogok menni, mert máshogy nem lehet PS2 emulátorokkal, vagy emulátorokkal, mert sok van. Hát, ez az első, úgymond, része is, meg az első olyan izében mutatott, tehát ez így. Ez a 1993-as, vagy mennyi a játék. Tehát ez az első része. A játék neve Mortal Kombat 1. A játék úgymond ja, 1992-es Midway adta ki. Ezt a játékot már végigvittem. És egyébként azt kell, hogy mondjam, sokkal nehezebb a játék, mint a Mortal Kombat 9 vagy a 10 szerintem. Azt ilyen bemutatót is mutatnak, hogy ők hogy mennek. Góró is él. 2000 év. Góró, nem tudok nagyon angolul, úgyhogy nem is pofázom. Hát akkor kezdjük a játékot. Hát igen, itt még csak Johnny Cage van, Kano, Raiden. Menjünk egyet Johnny Cage-e, itt a farclista, ezeket kell megcsinálni. Kano az első ellenfelünk. Nézzük, hogy produkálunk. Hát én kaptam. Már ezt megtanultam. Játékokban utálom azt, amikor nem írja le a kombókat, mondjuk. Mint ennél a játéknál is. Nem láttam sem beállítást, semmit. Igen. Ezek a játékokkal nem nagyon tudok játszani. Tehát ez rész szerintem sokkal nehezebb, mint az új részei. Még nem látszik nehezebbnek, de majd meg kiütnek.
Nyílötte legyőzött. Na. Raiden az egy szemétember, azt nem nagyon szeretem. Ponton elkerültem, de ki fog ütni? Mégse. Csak legyőztem. Na, utolsó menet. Hát nem jó áll a fénánk. Egyből lehajót. Ezt az egyet tudom, nem nagyon tudom a kombókat. Szerintem ebből még nem is nagyon van kombó. Nem jöttem rá nagyon a kombókra, bár... Szóval szerintem sokkal nehezebb. De mindegy. Hát, én igazából sportolóban szoktam néha menni. Ennek is ezt tudom csak. De úgy azt nem értem, hogy előbb Raidennel mentem, hogy miért ezzel küzdök. Így van, ki is ütöttük. Be lehetett nyomni. Kivégzéseket egyáltalán nem tudok. És mi van? Vagy én Raidennel harcolok. Miért nem ütöttek őt? Aha. Hoppá, mit tudok? Ezt meg átugottam. Nem csapajálnak. Azt nem értem el. Hoppá! Egy spitalapit én is tudok. Itt is vannak ma ugyanúgy ilyenek. Rohadtul nehéz. Hogyan? Time's up. Luke Cage az ellenfél. Kitalálták az első részt. Aha. Hát igen, nem tudok másik kombókat. Én az Armageddonnal játszottak sokat, meg a 9-et. Meg a Shaolin Monkkal, de többit az a belül kevés. Szónyával megyünk egy kis csajszíva. Ennek sem nagyon tudom a támadása is. Liu Kang wins. Mi van?
Sub-Zero. Ez mi a folyam? Na. Nem tudom becsúszni. Tudom ám a 9-szer, de nem ugyanaz. Próbálom nyomkodni, de nem nyomja be a jeget. Azt tudom, hogy a 9-ben meg a Armageddonban, még a 3-ban is aztán ezeket úgy. Szerintem itt is ezeket ugyanazokat a kombókat tudja. Scorpion wins. Van mérettel kívül. Johnny Cage. Johnny Cage. Nem Scorpionnal harcoltam, most ez mi? Johnny Cage wins. Johnny Cage. Napszemüveg itt is megvan. Tehát ez is tudna másik kombók lenni. Ha, meg is van. Ja, de meg is van ennek a másik kombója, tehát nem nehéz rájönni. Úgy néha, de néha valamelyik évre nem jövök rá. Sonja. Aztán ez lefedeztem. És csinál kecses mozdulatokat, csöcsös pampa. Johnny Cage wins. Igen, ezek az elfeledett játékok. Mostanában nem játszik vele senki, nem minek hallgatok új része, vagy ilyesmi. Nem éri el. Johnny Cage wins. Nem bírtam széttörni. Úgy kell nyomkodni. Azt viszont nem szeretem, ha ugyanaz az ellenfél, mint amilyen vagyok. Ő is benyomja. Johnny Cage wins. Johnny Cage wins. Már megint wins tehetem.
Johnny Cage wins. Utálom, hogy ugyanaz az ellenségem vagyok. Keményen. Johnny Cage wins. Na és innen fogjuk folytatni a következő részbe.